Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ma a magyar nyelv egyik talán legnagyobb rejtélyét fogjuk együtt megfejteni, a szórendet. Ismerős az érzés, amikor úgy tűnik, a magyar mondatokban a szavak csak úgy ugrálnak össze-vissza. Na, ha igen, akkor most nagyon figyeljetek, mert ígérem, a végére minden a helyére kerül. Mert ugye elsőre a magyar szórend tényleg egy hatalmas káosznak tűnhet. De ne aggódjatok, ez teljesen normális, nem veletek van a baj. Tényleg úgy tűnhet, mintha semmi logika nem lenne benne. De mindjárt meglátjátok, hogy nagyon is van. Szóval felmerül a kérdés, a magyar szórend tényleg csak úgy véletlenszerűen működik, csak dobáljuk a szavakat, ahogy éppen eszünkbe jut? Nos, a rövid és nagyon megnyugtató válasz az, hogy egyáltalán nem. Sőt, egy nagyon egyszerű rendszer van mögötte. A legjobb, ha úgy képzelitek el a magyar mondatot, mint egy doboz legót. A szavak a legó kockák. Bárhogy is rakod őket egymás után, az alapjelentés nem fog elveszni. De az, hogy mit hangsúlyozol, na, az teljesen megváltozik. Nem az a lényeg, mit mondasz, hanem az, hogy mire helyezed a hangsúlyt. Rendben, de mi a szabály ebben a Legó játékban? Most elárulom a nagy titkot. Van egyetlen, nagyon egyszerű kulcs, ami azonnal rendet tesz a káoszban. És ezt a kulcsot úgy hívjuk, hogy fókusz. A szabály pedig tényleg hihetetlenül egyszerű. Figyeljetek! Az a szó, ami közvetlenül az ige előtt áll, az a mondat sztárja. Az a legfontosabb új információ. Ha csak ezt az egy dolgot megjegyzitek, már szinte mindent értetek. És hogy ez még tisztább legyen, nézzük meg egy pillanatra, hogy miben más ez, mint mondjuk az angol, amit valószínűleg sokan ismertek. Itt látszik igazán a hatalmas különbség. Az angolban van egy kőbevésett szabály, alany, ige, tárgy, vagyis SVO. I drink coffee. Ha ezt felcseréled, a mondat értelmetlen lesz, tehát a sorrend adja a jelentést. Ezzel szemben a magyar sokkal rugalmasabb, sokkal játékosabb. Itt a sorrend a hangsúlyt adja. Nem a jelentést változtatod, hanem a fókuszt. Na, akkor elég a szövegből, lássuk a legózást a gyakorlatban. Ugyanazokat a szavakat fogjuk használni, csak mindig máshova pakoljuk őket. Figyeljétek, ahogy a mondat sztárja vándorol. Itt az első példa. Én kávét iszom a konyhában. Keressük meg az igét. Az iszom, oké. Mi van közvetlenül előtte? Az, hogy én. Vagyis én vagyok a sztár. A hangsúly azon van, hogy én iszom a kávét, és nem te vagy valaki más. Nézzük a következőt. A konyhában kávét iszom. Az ige előtt most mi áll? A kávét. Tehát ebben a mondatban a kávé a sztár. Az a fontos, hogy mit iszom. Kávét, és nem teát vagy vizet. Ez a tökéletes válasz a mit iszol kérdésre. Jöhet a harmadik variáció. A konyhában iszom a kávét. Na, mi áll most az ige előtt? A konyhában. Tehát a helyszín lett a sztár. A hangsúly azon van, hogy hol iszom a kávét. A konyhában, nem a nappaliban. A kérdés, amire ez a válasz, az, hogy hol iszod a kávét. És mi van olyankor, ha maga az ige kerül a mondat elejére? Például iszom egy kávét. Ilyenkor igazából nincs külön sztár. Maga a cselekvés a lényeg. Egyszerűen csak közlöm a tényt, hogy mit csinálok, nincs semminen különösebb hangsúly. Ez a szerkezet például tökéletes az összehasonlításra. Kávét én iszom. Te teát kérsz. Látjátok? Az iszom ige előtt megint az én áll. Mert az a lényeg, hogy én vagyok az, aki a kávét issza, veled ellentétben, aki teát kérsz. Én ezt, te azt. Nagyon hasznos. Vagy itt van ez. Iszom a konyhában egy finom kávét. Megint az igével kezdünk, tehát a fókusz magán a cselekvésen van. A többi részlet, hogy hol és hogy finom-e a kávé, az csak extra információ, de nem az a fő üzenet. És most jön a legfontosabb üzenet az egészben. Tényleg, ne féljetek tőle, ne aggódjatok, ha hibáztok. A lényeg az, hogy merjétek használni, és merjetek játszani a szavakkal. És ezt jegyezzétek meg nagyon jól. Még ha véletlenül nem is a tökéletes szórendet használjátok, egy magyar anyanyelvű szinte biztosan érteni fog titeket. Talán a hangsúly egy kicsit máshova kerül, de a lényeget meg fogják érteni. A legfontosabb tényleg, hogy merjetek beszélni. Most pedig ti jöttök. Amikor legközelebb megpróbáltok egy magyar mondatot összerakni, gondoljátok végig tudatosan, mi lesz a ti mondatotok sztárja.
Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Sziasztok!